egy kihívás, egy életvitel, egy tisztelet, inkább megtiszteltetés. És hasonló jelzőkkel tudnám illetni ezt a magyarságtudatot, ami, ahogy mondtam, egy életvitel, egy komplett létnek a kifejezése. Nekünk itt Délvidéken igen, vannak néha nehézségeink a magyarságunkkal, de ezeket a nehézségeket igazából nem vesszük figyelembe. Élünk, mintha mi sem történne, csak élünk magyarként.